A genetika folyamatos fejlődésének köszönhetően képesek lehetünk a jövőben akár olyan vakcinákat is előállítani, amelyek segítségével már jósolt járványokat előre megelőzhetünk. Gondolhatnánk azt is, hogy ezen gondolatok csupán a képzelet szüleményei, de mit gondolnának akkor, ha azt mondanám, hogy egy szegedi kutatócsoport is részt vesz azon vakcinák fejlesztésében, melyeknek köszönhetően sokkal hatékonyabb ellenanyagot leszünk képesek a jövőben előállítani. Tegyük fel a kérdést együtt. Elérhetően majdan az azonnali immunitás. Vendégem a stúdióban dr. Mancinger Máté, kutatóorvos, immunológus, a rendszerimmunológiai kutatócsoport vezetője és az STS-SAOK adjunktusa. Köszöntelek a stúdióban, köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Szia, köszönöm a meghívást. Miként számít az a kutatás, amit itt már a felkonferáló részben is említettem, egy úgynevezett novumnak, újdonságnak? Vártok esetleg bármilyen jellegű úgynevezett áttörést ettől a részkutatástól vagy kutatás folyamattól? Ugye a mi kutatásunk az a immunrendszer felismerésére fókuszál, mégpedig azon belül is arra, hogy mi határozza meg, hogy az immunrendszerünk idegennek vagy sajátnak fogja felismerni a kórokozók meg az egyéb élőlényeknek a fehérjéjét. És a mi kutatásunk abból a szempontból újdonság, hogy mi igyekszünk olyan tényezőket figyelembe venni ezeknek a törvényszerűségeknek a leírásánál, amit korábban nem vettek figyelembe. Például ilyen a teljes személyre szabottság. Nagyon sok kutató és nagyon sok fejlesztő csoport gyakorlatilag embert és embert minden szempontból, immunrendszer szempontjából is viszonylag egyenlőnek kezel. És a mi kutatásunk egyrészt a személyre szabottságban új. Mi minden egyes egyénnek az egyedi genetikai hátterét figyelembe véve igyekszünk olyan törvényszerűségeket leírni, ami meghatározza azt, hogy idegenként vagy sajátként ismeri föl az egyén, az immunrendszere azt a fehérjét. Emellett van még egy másik tényező is, mégpedig az, hogy mi a korábbi dogmákkal ellentétben új immunrendszeri törvényszerűséget is igyekszünk figyelembe venni, ugyanis az immunrendszeri fejlődés mechanizmusa, tehát ahogy az embrionális korba fejlődik az immunrendszerünk, kialakul az immunrendszerünk, ez magában hordoz bizonyos következményeket. Mégpedig az immunrendszerünk az a saját fehérjéinkről vesz mintát. Tehát amikor fejlődik az immunrendszer, akkor valamennyire a mi saját fehérjéinket veszi mintaként, és ennek következtében csak olyan fehérjéket tud egyáltalán felismerni, amelyek valamennyire hasonlítanak a mi fehérjéinkre. És sajnos a kórokozók tele vannak olyan fehérjékkel, amik nem hasonlítanak a mi fehérjéinkre, és ezáltal azt nem fogja tudni felismerni. Mennyire balgaság például azt feltételezni, hogy akkor ez egy olyan folyamat is lehetne, hogy felismerhetővé tenni a kórokozókban található fehérjéket? Tehát például, hogy az immunrendszer számára is felismerhető már előzetesen az, ami a kórokozókban található. Van-e bármilyen összefüggés ezen kettő tényező között? Hát igazából a vakcináció az, ami erre a törvényszerűségre építi a mechanizmusát. Tehát ugye a mi kutatásunk az többek között a vakcinációnak a hatékonyságán is segíthet. Tehát ugye a vakcináció az arra használ, és egyik leghasznosabb találmánya az élettudományi kutatásoknak, hogy az immunrendszerünket úgymond tréningeljük arra, ami el fog következni. Tehát, hogyha az immunrendszerünket megtanítjuk arra a molekulára, specifikussá tesszük arra a molekulára, amellyel később találkozhat, akkor nagy eséllyel nagyon hatékonyan fogja tudni leküzdeni azt a kórokozót, ami hordozza ezt a molekulát. Tehát ez, hogy azonosítsuk azokat a fehérjéket, amelyeket ehhez az előzetes tanítási folyamathoz hívhatjuk vakcinációnak, tehát amit ehhez használunk, ha ezeket hatékonyan tudjuk azonosítani, sőt, személyre szabottan tudjuk azonosítani, akkor nagyon hatékony vakcinákat lehet tervezni, olyan vakcinákat lehet tervezni, amelyek az új variánsok megjelenésével szemben is hatékonyak lesznek, és a hatékonyságuk tartós lesz.
Említetted még a beszélgetésünk elején, hogy nagyon sokszínű az emberi összetétele tehát az összetétele azoknak a sejteknek, amikről ilyenkor mindenképp beszélnünk kell. Hogyan és miként lehet feltérképezni ezeket a sokszínűségeket, vagy miként lehet erre olyan vakcinákat létrehozni, hogy az úgynevezett személyre szabottság létrejöjjön. Tehát beszélünk itt akkor olyanról, hogy előzetes feltérképezést végre kell hajtani minden egyes emberre? A minden egyes ember, hál' Istennek, túlzás. Tehát szerencsére rendkívül nagy genetikai változékonysága van az emberiségnek. Ez abból a szempontból jó, hogy a nagy változékonyság miatt nagyobb eséllyel le tudjuk küzdeni az újonnan megjelenő kórokozókat. És genetikailag meghatározva az immunrendszerünk is változékony. Tehát nagyon kicsi az esély, hogy teljesen ugyanolyan immunrendszere legyen két véletlenszerű egyénnek. Nyilván a leghasonlóbb immunrendszer az egypetéjű ikreknek van, de nagy eséllyel különbözünk. Viszont regionálisan különböző populációkba, tehát például európai populációkba azért valamilyen hasonlóság van. És az túlzás lenne azt mondani, hogy egyénre szabott, tehát hogy tényleg minden egyes egyénre specifikusan kellene tervezni ezeket a vakcinákat. Inkább úgy mondanám, hogy populációra specifikusan. Tehát nem biztos, hogy az, és ez egyébként az egészségügy egyik súlyos problémája is, hogy nem biztos, hogy az, amit kifejlesztenek Európában, az USA-ban a dominánsan kaukázusi hátterű populációra, az ugyanolyan hatékony lesz mondjuk egy Indiában élő populációra. Tehát ehhez a genetikai változékonyságot és a immunrendszer felismerésében a populációknak a specificitását is figyelembe kell venni. A járványok során beszélhetünk úgynevezett szezonális járványokról, gondolok itt például az influenza járványra is. Ebben az esetben is alkalmazható, használható vakcina, az ugye már elérhető, igényelhetik is az emberek, hogy az időseknél van is ilyen lehetőség, hogy a házi orvosoknál felvehetik ezt a vakcinát. Mégis ebben az esetben beszélhetünk arról is egyfajta ilyen szezonális immunitásról, vagy egy időszakos immunitásról, majd előbb-utóbb újra fel kell venni. Minek a keretein belül beszélhetnénk például hosszú távú immunitásról, és milyen molekuláris összetételre vagy folyamatokra lenne szükség ennek érdekében? Igen, hát a kérdés az komplex. Az immunrendszernek az egyik tulajdonsága az az, hogy azért felejt. Tehát, hogyha egyszer megtanítjuk egy vakcinával, akkor nagy eséllyel azért egy pár év múlva legyengül annak a vakcinának a hatékonysága, és ezért gyakran emlékeztető vakcina szükséges. Ez az egyik oldal. A másik oldal az pedig az, hogy a vírusok azok folyamatosan evolúció alatt állnak, próbálják elkerülni az immunrendszerünket, tehát ők pedig fejlődnek, és úgy fejlődnek, hogy azok a variánsai élnek túl a vírusnak, amit nagy eséllyel el tudják kerülni az immunrendszerünket. Tehát tulajdonképpen ezt két módon lehet elkerülni. Az egyik részéhez annyira nem értek, az hogy a vakcinákhoz milyen adjuváns molekulákat adunk, olyan molekulákat, amivel a hatékonyságát tudjuk növelni, tehát meg tudjuk azt csinálni, hogy az immunrendszer kevésbé felejtsen. Ehhez a részéhez nem értek. A másik része az inkább a variánsok megjelenése. Ott pedig, hogyha ezeket a variánsokat, az új variánsok létrejöttét úgynevezett ilyen pontmutációk okozzák, tehát egyetlen egy kis összetevője, egyetlen egy fehérjének eredményezi azt, hogy az immunrendszer nem fogja tudni felismerni a vírust, arra viszont nagyon jó az a módszertan, amit mi is alkalmazunk, illetve amit fejlesztünk, mégpedig az, hogy számítógépen előzetes adatok alapján meghatározzuk, hogy az adott vírus milyen fehérje pozícióban milyen mutációkat tud felhalmozni, és ez hogyan fogja befolyásolni az immunrendszeri felismerést. És ennek következtében már az évi vakcinával akár le tudjuk fedni a potenciálisan megjelenő új variánsokat. Na hát akkor beszéljünk egy kicsit erről a munkafolyamatról. Nyilvánvalóan nem arra kérlek, hogy szakmai titkokat árulj el, hanem mégis arra, hogy hogyan zajlik ez nálatok a gyakorlatban. Tehát gondolok itt például arra, hogy önmagában már a kutatás megkezdésétől kezdve milyen munkafolyamatok által jutottatok el odáig, ugye amit nemrégiben lehetett is olvasni egy cikk keretein belül, a Szegeder lenyilatkozta, hogy szegedi kutatók foglalkoznak ezzel a vakcinafejlesztési területtel.
mi nekünk gyakorlatilag az a mondáson alapszik a kutatásunk, hogy a 21. század aranya az az adat. Tehát olyan mennyiségű adat áll rendelkezésünkre, és olyan mértékű exponenciális növekedés van adatmennyiségben, hogy szerencsések vagyunk, mert nekünk nagyjából az adat elegendő arra, hogy hipotéziseinket tesztelhessük, hipotéziseinket megvizsgálhassuk. Mondok egy példát. Briteknél a brit vezetés az nagyjából egy bő évtizeddel ezelőtt beindított egy ilyen projektet, ahol már több mint 500 000 brit egyénnek teljes genetikai, teljes egészségügyi és életmódbeli adatát gyűjtik és követik. Nyilván ez egy teljesen önállóan lehet csatlakozni ehhez a projekthez. Igen, az etikai kérdések merültek fel egyből bennem, hogy nyilván nem gyűjtéses eljárással zajlik engedély nélkül. Persze, tehát ez természetesen ez egy mind a két fél számára teljesen nyilvánvaló adatgyűjtés, és nyilván egy olyan előnye van ezeknek az egyéneknek minden ilyen kezdeményezés esetén, hogy azok a kutatók, akik használják az ő adataikat, és találnak valami eredményt, az ő egészségük szempontjából szinte rögtön felhasználhatóvá válik az eredmény. Tehát egy ilyen adatsornak a létrehozása eszméletlen mennyiségű pénzt ölel föl, tehát mi képtelenek lennénk erre, viszont ezek általában minimális összegért, vagy gyakran ingyenesen elérhető adatsorok, és nyilván kutatók számára, és ebből a szempontból egy hatalmas kincs. És mi ezeket az adatsorokat használjuk föl, ezekben a adatsorokban vizsgáljuk az egyének genetikáját, ezekben az adatsorokban vizsgáljuk azt, hogy hogyan befolyásolja az immunológiai változékonyság, azt, hogy ki milyen betegségbe szenved, ki hogyan fogja legyőzni a fertőző betegségeket. Ennyi adatot áttekintve, és nyilván nem egy ember intézi ezt, ez tény és való, hanem csoportosan, szisztematikusan haladva, elmondható-e, vagy kijelenthető-e, hogy már akár bármilyen jellegű áttörő információt, vagy nagyobb összefüggést sikerült megállapítani, vagy bármi olyan részinformációt, ami nagyban előre viheti a kutatás célját? Igen, ez magában a Szegeder cikkben se volt benne, sőt ez még egy nem publikált dolog. De talán akkor itt az ide, hogy itt megemlíthessük. Igen, talán az egyik legerősebb eredményünk most, ami van, az pedig az, hogy tehát vannak ezek van egy olyan molekulánk, amit úgy hívnak, hogy humán leukocita antigén. Ez a molekula nem csinál mást, mint hogy a sejteknek a felszínén megkötés bemutatja azokat a fehérjéit vagy fehérje darabkáit a kórokozóknak, amiket utána az immunrendszer felismerhet. Ennek a humán leukocita antigén molekulának az a tulajdonság, hogy rendkívüli változatosságot mutat. Tehát ez azt jelenti, hogy itt, akik vagyunk ebben a stúdióban, szinte biztos, hogy nem hordozzuk ugyanazokat a HLA molekulákat. Viszont le lehet írni ezeknek a HLA molekuláknak a kötési tulajdonságait, és vannak olyan HLA molekulák, amik nagyon kevés különböző ilyen fehérje darabkát képesek megkötni, meg vannak olyanok, amik nagyon nagy mennyiségű fehérje darabkát képesek megkötni. És pont ezen a UK Biobank nevű félmilliós beteganyagon látjuk azt, hogy ez egy rendkívül fontos dolog, több fertőzéses megbetegedéssel szemben védenek azok a variánsok, amelyek nagyobb mennyiségű ilyen fehérje darabkát képesek megkötni, és eléggé jelentős különbségek vannak. Tehát van olyan betegség, ahol kétszeres különbség van, tehát nagyobb eséllyel fog, illetve fele akkora eséllyel fog az egyén megbetegedni ebbe a fertőző megbetegedésbe, aki hordozza ezeket a nagy megkötő képességű variánsokat. Ez milyen kutatási célokra enged akkor következtetni? Tehát akkor az lenne a cél, hogy ilyenné alakítani például ezeket az elemeket, amiről beszéltél, tehát hogy minél inkább több legyen abból, amit említettél. Nyilvánvalóan azért is használok ilyen szegényes szóhasználatot, mivel nem ismerem ugye ezeket a terminus technikusokat, de ettől függetlenül számomra is az jön le, és talán úgy értelmeződik ez az egész, mint hogyha itt az lenne a cél, hogy az említett elemeket, ugye ezeket a bemutató részeket minél inkább nagyobb számban megtalálni.
Igen, bár, illetve próbálok úgy fogalmazni, hogy nehogy félreérthető legyen. Tehát ezek genetikailag meghatározott dolgok, és ezért nem befolyásolhatóak. Ami viszont fontos, hogy ismerve a hatásukat, kihasználhatóak, tehát személyre szabottságban ez is egy fontos tényező. Nyilván ez kijelenthető, hogy több fertőzéssel kapcsolatban ezek védelmet nyújtanak, de nyilván, hogyha ez egy általános minden szempontból szuper dolog lenne, akkor csak ilyeneket hordoznánk, hiszen azok az emberek éltek volna túl az evolúció során, akik ilyet hordoznak. Tehát valószínűleg a kicsi kötési képességű molekuláknak is van egy evolúciós előnye. Tehát az, hogy ugye megváltoztatni nem tudjuk, de ha megtudnánk, akkor sem biztos, hogy ez egy tökéletesen jó dolog lenne, hiszen hordozhat valamilyen hátrányt, egyébként ezt is vizsgáljuk, tehát hordozhat valamilyen hátrányt ezeknek a molekuláknak a hordozása, és ezzel lehet, hogy egy másik szempontból pedig rosszat okoznánk az egyén. Úgy szokták mondani, hogy véletlenek nincsenek, biztosan ennek is lehet valamilyen apropója ezen tekintetben, hogyha nagyon profán módon fogalmazunk és hiszünk a sorsban. No, de ettől eltekintve említetted azt, hogy hatalmas adatbázisokkal dolgoztok. Bennem a következő kérdésként az merült fel, hogy akkor biztosan valamilyen köze lehet itt a mesterséges intelligenciának is a kutatáshoz. Van-e bármilyen módja, haszna, amiként tudjátok alkalmazni a mesterséges intelligenciát, akár az egyik legfrissebb forráskódjával is? Igen, alkalmazzuk is, és alkalmazható is. Tehát ekkora adatszetteken, tehát mondok egy példát, ugye 500 000 emberről beszélünk, és emberenként akár több millió eltérő adat állhat rendelkezésre. Tehát ekkora adatszettet egy emberi elmével nem nagyon lehet feldolgozni, viszont ezekkel a matematikai, informatikai módszerekkel ezekkel feldolgozhatóvá válnak. Mi hipotézisorientáltan szoktuk a kutatást végezni, ami azt jelenti, hogy azért néhány olyan dologra fókuszálunk ebből az adatsorból, ami a hipotézisünkkel kapcsolatos. De amikor mondjuk a gépi tanulás segítségével szeretnénk egy adott egyénnél azt előrejelezni, hogy ő mekkora eséllyel fog megfertőződni valamivel, ott nagyon sok tényezőt figyelembe kell venni. Tehát a genetika nem minden, sőt. Tehát ugye az, hogy kikkel találkozik, milyen életmódot él, és így tovább. A genetikánkban is nem csak az immunrendszeri, hanem egyéb géneknek a variációja is befolyásolja. Tehát ilyenkor a gépi tanulás az, amivel előre tudunk jutni. Ilyen gépi tanulásos modelleket meg tudunk tanítani ezekkel az adatokkal, és ezek a modellek most már egyre pontosabban előre tudják jelezni azt, hogy ki mekkora eséllyel fog megbetegedni. És ez a személyre szabott orvoslásban egy rendkívül fontos tényező. Ez a családkutatásra is érthető akkor például, hogy mennyire kimutatható, hogy egy ember, egy adott egyén mennyire hajlamos az adott betegségnek az elkapására? Gondolom, hogy itt nem arról van szó, hogy a környező utcákban lévő embereknek az adatait összesítik azzal, hogy ők mennyire hajlamosak elkapni a betegséget, hanem itt nyilván az ősökről kellene, hogy szóljon ez? Hát igazából a genetikai összetevőkről szól, tehát nagyjából a genetikai összetevők egy elég jelentős komponenst alkotnak, és legtöbb betegség, és így az immunrendszer működése is, az rengeteg gén összjátékán alapszik. Tehát az, hogy mit kapunk a szüleinktől, milyen géneket kapunk, az attól függetlenül, hogy a szüleink voltak-e betegek, vagy nem voltak betegek, új és új dolgokat állíthatnak elő. És ennek a komplex folyamatnak és ennek a komplex összefüggésnek a feltárásában, illetve előrejelzésében csak a gépi tanulás az, ami alkalmazható. Na hát szokták mondani, hogy ember legyen a talpán, aki ezeken képes megfelelően átlátni. Nyilván akkor azt is megemlíthetjük, hogy gép is a talpán, az a gép, amely hozzásegíti a kutatócsoportokat ahhoz, hogy ezeket a mátrixokat átláthassák. Amondó vagyok, menjünk egy rövid reklámra, majd ezt követően pedig folytatnánk az immunválasz kérdésével kapcsolatban. Köszönöm szépen az eddigi válaszaidat. Köszönöm. És a kedves nézőknek is üzenem, ne menjenek sehová, most egy rövid reklám következik, de már is visszatérünk. Ugye
ugye a Jack-o'-lantern, ugye így nevezik angolul magát ezt a töklámpát. Érdekes lehet, aki úgy mondjuk szeret olvasni, mert egy tényleg kivételes emberi pálya, és pályafutás, meg tanmese a kitartásról. Tehát... Ezek a hírek eddig is velünk voltak, vagy ez hasonló megfigyelések és álhírek. Valójában nincs ok nagyobb ufólásra, mint egyébként. Melyik a kettő közül a nehezebb, az embert tanítani, vagy a kutyát tanítani? Hát az embert, nyilván az embert, mert mi sokkal árnyaltabbak vagyunk. A kutyára azt szoktam mondani, hogy nála vagy fekete, vagy fehér valami. Azért a kutya intelligenciája 3-4 éves gyermekéhez hasonló. Sokan azon a véleményen vannak, és talán én is hajlok e felé, hogy ezt osszam, hogy például a gyerekeknek az első 3 életévükben mozgóképpen nem is nagyon kellene, hogy találkozzanak. Azt gondolom, hogy minden gyermeket, attól függetlenül, hogy sajátos nevelési igényű vagy nem, egyénileg kellene differenciálni, amit a tananyagok és különböző törvényi hozások nem nagyon engednek meg. Úgyhogy ilyen szempontból a versek olvasása, a verstanulás, versmondás terápiás értékkel is bírhat, és tényleg nagyon sokszor segíthet nehéz helyzetekben. Ha megkapja azt a tervezet, hogy ezt a házat kell felépíteni, egy funkcionális analfabéta, hogy fogja felépíteni ezt a házat? Mit a következőre behozott, tehát Attila szívesen állít valótlan dolgokat itt rendszeresen, de a következőre behozom. A múltban a csőcseréket azt mindig a szélső jobb adta. A mindiget azt nyilván a rendszerváltás óta értem én. Annál visszább Korponyi Ernő kollégán kívül azt emlékezete senkinek nem ér a kötődésem, tehát szerintem ott a sikernek a receptjét azt valahol német Szilárd konyhájába, a madárteljes pacal környékén kell megtalálni. Hát szerintem ez kétirányú dolog, lehet, hogy már hamarabb kellett volna. Nagyon sok termék még olcsóbb lett, mint ástopp alatt. De ne legyenek tévképzeteink ez sehol. Tehát, hogy se Magyarországon, se Németországban, se Franciaországban, se Amerikában. Nehéz elhinni, amit mondanak, mert a valóságot nem tükrözi. Az előbbiekben már elkezdtük feltérképezni azt a nagyon színes kérdéskört, amiről beszéltünk is a vakcinákkal, a vakcinálással és az immunizálással kapcsolatban. Amint azt említettem, vendégem a stúdióban dr. Mancinger Máté, és ígértük a kedves nézőknek is, meg természetesen én is ígértem neked, hogy a következőkben folytatni fogjuk a beszélgetésünket az immunizálás kérdésével, azon belül is ugye a genetikai variabilitás. Felmerül itt a kérdés például azzal kapcsolatban, hogy milyen immunválaszok léteznek, válthatók ki. Nagyon sokat hallottunk egyébként, főleg ugye a Covid időszak környékén az immunválaszról, vagy pedig ilyen immunreakciókról. Ugye nagyon sokszor az anafilaxiás reflexet említették, ha talán jól ejtem ki, de ennél a szónál mindig el kell gondolkodnom, hogy jól mondom-e. No, de ettől eltekintve nyilvánvalóan immunválasz és immunizálás már a Covid járvány előtt is létezett, és foglalkoztatta a genetikusokat és az immunológusokat. Figyelembe véve ezt a genetikai sokszínűséget és a rendelkezésre álló és fejlesztés alatt lévő vakcinákat, milyen immunválaszokra számíthat egy kutató például, akár a jövőbeli tervezések során is? Az immunválasznál, amit mondhatom úgy, hogy mi, illetve a kutatók nagy része vizsgál, az az úgynevezett szerzett vagy adaptív immunválasz. Ennek az a tulajdonsága ennek a típusú immunválasznak, hogy ugye tanítható, tehát adaptív, hozzászokik a környezetünkhöz, ami azt jelenti, hogy ha tréningeljük, akkor megtanulja azt, hogy a következő alkalommal nagyon hatékonyan reagáljon egy adott kórokozóra például. Ezzel szemben van a veleszületett immunitás, amit ugyancsak egy nagyon fontos, és ugyancsak a kutatók jelentős része vizsgál, de a vakcináció az nem a veleszületett immunválaszt célozza, hanem az adaptív immunválaszt célozza. Az adaptív immunválasznak a célzásánál például vakcinákkal, ott a genetikai változékonyság az különösen fontos. Ugyanis még a veleszületett immunitás
is mutat valamekkora változékonyságot, azért ember és ember között nagy különbségek nincsenek. De az adaptív immunválaszban ember és ember között nagyon nagy különbségek vannak, etnikum és etnikum között, ország és ország között is nagyon nagy különbségek vannak. Ez az, amit különösen figyelembe kell venni, amikor az immunválaszokat és az immunválaszt próbáljuk értelmezni. Ugyanígy vakcinatervezésnél is ez egy rendkívül fontos dolog, nem csak vírusellenes, hanem például tumorellenes vakcinák tervezésénél is ez egy nagyon fontos tényező. Amint itt hallgattam az előbbiekben a vakcinatervezéssel kapcsolatos elmondottakat, az jutott eszembe, hogy a vakcinatervezés és az immunizálás folyamata az valójában olyan, mint egy életre szóló vesszőfutás a gyorsan mutálódó vagy mutálódásra képes vírusok tekintetében. Felmerülhet-e bármikor például az az ideális állapot, hogy elérnénk emberiségként azt az állapotot, hogy immunisok lennénk a betegségeknek a valós nagy részére, és ezt mégis úgy képzelném el nyilvánvalóan, mert ugye már a mutáció egyből megcáfolja azt, hogy van egyfajta variáns, amire előállítottuk az immunitásunkat, de majd jön egy következő, amire még nem. Egy ilyen adaptív, ahogy te is fogalmaztál, folyamatosan adaptálódó immunizálásra gondolok itt például. Mennyire hangzik ez akár sci-fibe illő jelenetként? Hát, hogyha a reflexes gondolatom az volt, hogy sci-fibe illő, de ha jobban belegondolok, hogy mondjuk egy 20-30 évvel ezelőtt hol állt a tudásunk, és hol állt az adatmennyiség, ami rendelkezésünkre állt, akkor talán annyira nem is sci-fibe illő. Az, hogy ne legyenek fertőző betegségek, azt elképzelhetetlennek tartom, de az, hogy megfelelő vakcinákkal, vagy az adaptív immunválasz reakcióit kihasználó egyéb módszerekkel olyan védettséget adjunk embereknek, hogy a fertőző betegségek nem szerepelnek jelentős tényezőként a halálozásban. Én ezt elképzelhetőnek tartom. Mégpedig azért, mert egyre jobban megértjük, hogy hogyan működik az immunrendszer, egyre jobban megértjük, hogy hogyan kerülik el a kórokozók az immunrendszert, és én azt gondolom, hogy megfelelő módszerekkel egyre hatékonyabban és egyre gyorsabban fogunk tudni adaptálódni ehhez. Ez szerintem a pandémia egy elég jó példa volt erre. Ugye ez korábban elképzelhetetlen volt, hogy gyakorlatilag egy pár héttel azután, hogy megjelent a kórokozó és annak a genetikai hátterét meghatározták, hogy pár héttel később már rendelkezésünkre álljon egy vakcina. Nyilván akkor még nem lehetett használni, mert végig kellett menni a klinikai vizsgálatokon, de ott volt a kezünkben egy vakcina, ugye nem hiába kapott Nobel-díjat, ezért Karikó Katalin, mert az ő technológiájának, az ő által kifejlesztett technológiájának köszönhetően tudták ezt ilyen gyorsan előállítani. Ez más módszerrel nem lehetett volna ilyen gyorsan előállítani, és ez a sok technológia, mert nyilván önmagában az a technológia sem lenne elegendő, de az a rengeteg tudás, az a sok különböző technológia, az az óriás mennyiségű adat, ami rendelkezésünkre áll, ez egy exponenciális fejlődési pályára állítja, úgy gondolom, az immunológiát, és a fertőzésekkel szembeni humán és populáció szintű adaptációt is szerintem egyre magasabb szintre fogja vinni. Többek között Karikó Katalin meghívása is jövőbeli terveink között van, de ha már ugye jövőbeli tervekről beszélünk, akkor mindenképp a jelenből még talán annyit kiragadnék, hogy felmerül az a kérdés például, hogy mennyi időbe telik mai tudomány tekintetében és mai ismereteink birtokában egy adott vírusnak, egy újabb jellegű vírusnak az úgynevezett szekvenálása, vagy az egész genetikai láncának a kiismerése. Hát ebben annyira nem vagyok benne, de a tapasztalatok az gyakorlatilag, ha tudják izolálni azt a vírust, vagy azt a kórokozót, akkor pár napon belül megvan a genetikai összetétele. Tehát ez egy rendkívül gyors folyamat. Egy optimalizált esetben egy embernek a genetikai összetevőit, a teljes genomját meg lehet ma már szekvenálni pár nap alatt. Sőt, maga a szekvenálás az egy pár órás folyamat, az, amíg eljuttatjuk a szekvenálóba, amíg annak a bioinformatikai kiértékelés megtörténik, az a hosszabb idő.
És ha már vírusokról és különböző ilyen fertőző kórokozókról beszélünk, akkor mindenképp fontos lenne ezekről az úgynevezett gyorsan terjedő, gyorsan mutálódó vírusokról is beszélni. Talán inkább a mutálódót fognám meg ebben a tekintetben. Ilyen például ugye az influenza, és emellett pedig a HIV vírus is. Miként okoz ez például fejtörést az immunológusoknak, virológusoknak, vagy miért okoz egyáltalán fejtörést még napjainkig is? Itt a HIV-et emelném ki, mert az immunológusok által, meg a infektológusok által ismerten az a leggyorsabban mutálódó vírus, és az a baj, hogy ezért is tud túlélni az emberen belül, ugyanis ahhoz, hogy kialakuljanak ezek az adaptív immunfolyamatok, akár antitestek, akár olyan sejtek, amik el tudják pusztítani a fertőzött sejteket, ahhoz napok kellenek. Olyan 7-8 nap szükséges. Annyira gyorsan mutálódik a vírus, hogy mire ez a 7-8 nap eltelik, addigra már potenciálisan a vírus masszába, tehát a vírusok milliárdjainak a milliárdjai között lesz olyan, amit nem fog tudni elpusztítani a kialakuló adaptív immunválasz. És ez nagyon nagy probléma, mert ezáltal a vakcinációja is borzalmasan nehéz, hiszen ha vakcináljuk, ahhoz is kell egy 7-8 nap legalább, hogy legyen valamekkora szintű védettsége az adott embernek. Ha valamivel vakcináljuk, akkor nagy eséllyel már van egy új variáns, ami megjelenik mondjuk a HIV esetében. Ezért például a HIV vakcina, a legjobb tudásom szerint egyelőre hatékony HIV vakcinát nem sikerült senkinek se előállítani. Tehát csak ilyen félhatékonyságról lehet beszámolni, vagy éppen ezt a helyzetet sikerült valahogy még időben elkapni, és akkor leszűrni belőle különböző következtetéseket, de van egy olyan érzésem, mint hogy egy kicsit ilyen sötétben tapogatózás. Azért nehéz erre választ adni, mert azért a HIV kutatás is egy nagyon intenzív dolog, egy nagyon intenzív terület, de a legjobb tudásom szerint még nagyjából félhatékonyság sincsen. Próbálnak úgynevezett olyan antitesteket előállítani, amik egy ilyen nagyon nagy lefedettséggel rendelkeznek. Tehát a vírusnak rengeteg különböző variánsát le tudják fedni, és akár ezekkel az antitestekkel úgymond passzívan lehetne immunizálni az embereket. Tehát ez azt jelenti, hogy nem megtanítjuk az immunrendszerüket, hanem már az antitesteket juttatjuk be az emberekbe. Úgy tudom, hogy itt vannak előrelépések itt a passzív immunizálás kapcsán, tehát hogyha valaki kontaktusba került HIV-pozitív egyénnel és nagy eséllyel megfertőződött, akkor akár ezzel a passzív immunizálással esetleg meg lehet gyógyítani, de azért nem, legjobb tudásom szerint nem túl bizalomra okot adóak ezek a dolgok. Nyilvánvalóan ebben is a jövőt tekintve és a technológia és a tudomány exponenciális fejlődését, meg annak a tudásismeretnek az exponenciális növekedését figyelembe véve elképzelhető, hogy éveken belül akár erre is valamilyen jellegű választ talál, vagy találunk, vagy majd talál például a mesterséges intelligencia segítségével a tudomány is majd. Beszéljünk még egy kicsit az úgynevezett immunválaszokról, mégpedig itt kettőt emelnék ki, a T-sejtes immunválaszokat, és ezen kívül, ha jól tudom, ismereteim szerint, amiket próbáltam utána olvasni, van itt egy úgynevezett hagyományos B-sejtes válasz is. Mi az érdemi különbség? Mert T-sejtes immunválaszról rengeteget hallhattunk az utóbbi években, B-sejtesről talán annyit nem. Igen, igazából mind a kettő rendkívül fontos, immunrendszer egyik nélkül sincs, hatékony immunrendszer egyik nélkül sincsen. A B-sejtes immunválasz az gyakorlatilag az antitestes immunválasz. Tehát a B-sejtek termelik azokat az antitesteket, amik olyan molekulák, hogy specifikusan hozzá tudnak kötődni a kórokozónak a fehérjeihez, és ott úgymond megjelölve, vagy akár már rögtön blokkolva a kórokozót az immunrendszer simán el tudja utána pusztítani. Ez a B-sejtes immunválasz. A T-sejtes, vagy röviden sejtes immunválasz, az pedig nem antitestek, hanem konkrétan T-sejtek hozzák létre. Magukon a T-sejteken vannak olyan molekulák, amik hozzá tudnak kötődni specifikusan a kórokozóknak a fehérjeihez, és utána maga a T-sejt az, ami elpusztítja különböző ilyen támadó molekulákkal a kórokozókat. Mind a kettő fontos, még az immunológusok között is
vannak néha csaták, hogy vajon melyik fertőzésben mi lehet a fontosabb. A koronavírusnál is ugyanúgy megvolt ez az idézőjelbe csata. Nagyon nagy fókusz volt az antitestes immunválaszon, de kiderült, hogy a sejtes immunválasz is legalább annyira fontos, ha nem fontosabb a vírusnak a leküzdésébe. Tehát nem lehet úgymond különbséget tenni a kettő között. Maguknál a vakcinációnál egyébként leginkább az antitestes immunválaszra szoktak fókuszálni, bár ez úgy gondolom, hogy most már kezd megváltozni. Egy nagy tévhit az immunológiában ismereteim szerint az, hogy erősítsük immunrendszerünket, mivel hogy az immunrendszernek megvan a saját ereje, és nyilvánvalóan ezek csak ilyen különböző reklámfogásoknak a szófordulatai. Ettől eltekintve viszont adódik a kérdés, hogy mind a T-sejtes, mind pedig a B-sejtes immunválasz erősíthető-e bármilyen módon, vagy pedig fokozható-e a hatékonyságuk? Igen, egy hatalmas üzlet épült erre az immunerősítésre, nagyon sok fals információval és nagyon sok jogtalanul szerzett profittal, én azt gondolom. Viszont amit ugyancsak gondolok, hogy az immunrendszer erősíthető, mégpedig, és ez szerintem nem fog senkit sem meglepni, az egészséges életmód. Az egészséges életmód nem hiába az egészséges életmód. Hogy az egyik legnagyobb immunrendszer gyengítő folyamat az a stressz. Tehát mondhatja bárki, hogy hát így könnyű mondani, hogy stresszmentes életmódot éljünk, azért kell rá valamennyire törekedni. Tehát, hogyha a stressz nagyon intenzív, vagy az ember nem tudja feldolgozni, akkor a stressz az immunrendszer gyengíti. Tehát mondok egy példát, rengetegszer látjuk azt, én ugye bőrgyógyászati klinikán dolgoztam nagyon sokat, hogy egy intenzív stressz folyamatot követően alakul ki valakinek például övsömöre, ami ugye a bárányhimlő vírusának az újraaktiválódása. Ez egy olyan szintű immunlegyengülést hoz létre az akut stressz, akut mentális stressz, tehát például a hozzátartozó elvesztése, stb., hogy gyakorlatilag az a viszonylag egyszerű feladat az immunrendszernek, hogy a bennünk megtelepedő bárányhimlő vírust kordában tartsa, az elveszik és újra tud aktiválni. Emellett a táplálkozás. Nyilván a táplálkozásra külön üzletágak épülnek, de azért egy egészséges és nem a gyorsétterem láncokon alapuló táplálkozás az ugyancsak egy rendkívül fontos folyamat. És hát ugye nagyon ilyen közhelyeket puffogtatok, de sajnos a közhelyek nem hiába lettek közhelyek. Tehát dohányzás kerülése, alkohol kerülése, mind a kettő az az immunrendszeri folyamatokat negatívan befolyásolja. Tehát ezek azok, amiket kiemelnék. Az, hogy most szedjünk ilyen vitamint, olyan vitamint, ilyen multivitaminokat, stb. Nem mondom, hogy nem lehet haszna. Tehát nyilván Szeged városában, ha azt mondanám, hogy a C-vitamin az nem okoz, nincsen előnyös hatása, az elég problematikus lenne, nyilván van előnyös hatása, de nem fogja ellensúlyozni az egészségtelen életmódot. Nyilvánvalóan a nem megfelelő étkezés, túlzott alkohol és dohányfogyasztást nem lehet ellensúlyozni azzal, hogy két darab 500 mg-os C-vitamin tablettát, meg egy kis D-vitamint még beveszek, mert megyek, sétálok egyet majd este a szegedi napfényben is például. No, de nem elbagatelizálva ezt az egészt, amit most ugye említettél is, bennem kialakult egyfajta összefüggés, és arra kérnélek, hogy ezt nyilván, ha megerősíted, akkor erősítsd meg, ha pedig cáfolni, akkor cáfold meg. Van-e bármilyen összefüggés a között, hogy aki ténylegesen intenzív és hosszú távú stressznek van kitéve, az jobban kitett annak is, hogy például különböző virális fertőzéseket elkaphasson, vagy pedig sokkal nehezebben gyógyuljon ki belőlük. És itt nyilván nem csak a Covid-ra szeretnék gondolni, hanem bármilyen jellegű vírusos fertőzésre, akár bakteriálisra is, de ugye főként vírusokról beszéltünk, akkor lehet maradjunk annál. Egyértelműen van. Tehát a krónikus mentális stressz az jól ismerten, tehát a kutatók számára is jól ismerten egy nagyon erős immungyengítő folyamat. És nem csak a vírusok, baktériumok, hanem egy olyan kórokozó, hívhatjuk kórokozónak a felbukkanását is elősegíti, ami ugye egy első számú gyilkos manapság, az pedig a rák, a különböző tumorok.
ugyanis az immunrendszernek rendkívül fontos szerepe van a bennünk megjelenő tumoros sejtek elpusztításában is. Ismert, hogy tumoros sejtek azok így naponta, hetente pattannak ki bennünk, de az immunrendszer felismer és elpusztítja őket. Ha ezt lenyomjuk, akkor nagy eséllyel jelenhetnek meg bennünk tumoros elváltozások. Maga a mechanizmus, azt igazából már egy jó ideje leírták, az ennek a kortizol nevű hormonnak köszönhető, amit hívhatunk stresszhormonnak is, ugye ezt a mellékvesekérek termelik, és gyakorlatilag az a logika benne, hogy egy stresszhormon lenyomja az immunrendszert, mert az immunrendszer rendkívül mennyiségű energiát emészt fel. Evolúciósan ennek az volt a haszna, hogyha nem az immunrendszerre költjük az energiát, akkor tudjuk arra költeni, hogy a ránk vadászó fenevadakat le tudjuk küzdeni, vagy a háborúban le tudjuk győzni az ellenséget. Tehát ez volt a haszna. Csak hogy manapság, hál' Istennek, ilyen tényezők azért nem annyira játszanak szerepet az életünkbe. Viszont van más jellegű stressz, ami megemeli a kortizol szintet, és ez a kortizol szint, ahogy krónikusan lenyomja az immunválaszt, ez hajlamossá tesz minket fertőzésekre és rákra. Külön érdekessége van egyébként annak, ahogy ez megfigyelhető, mégpedig az, hogy önmagunkban már a saját immunrendszerünk és egyébként mekkora változást érhetünk el, akár pozitív vagy nyilván negatív irányba, és visszavezethető ez pedig arra is, hogy mennyire vagyunk tudatosak azzal kapcsolatban, hogy miként éljük az életünket, miként vezetjük az életünket, vagy ahogy te is említetted, mennyire engedjük be például a stresszt is. Mindez ugye természetesen hozzájön egy ilyen részként, alkiegészítésként azokhoz a kutatásokhoz, amik folynak a világban a vakcinákkal kapcsolatban, de akkor így záró gondolatként elmondható az, hogy a teljes immunizálás, vagy pedig a jó irányba haladó immunizálás, az a jövőben is nem csak a vakcinákon fog majd akkor alapulni. És nem lehet, hogy csak és kizárólag mindig arra gondolunk, hogy hát most nem tudom, a jelen állapotban beveszem az összes lehetséges oltást, majd lehet 200 év múlva majd a kis cukorkát veszem be és immunizál, és még sorolhatnám, és minden meg van oldva. Igen, a modern orvostudomány és a modern emberi gondolkodás az gyakran hajlamos arra a sarkításra, hogy minden meggyógyítható és minden kezelhető gyógyszerrel, minden megelőzhető vakcinával, stb. Nem, de részben igaz, tehát nyilván a modern orvostudomány az egy rendkívül hasznos dolog, de a másik összetevője, a másik fél, az pedig mi vagyunk, tehát nekünk rendkívül fontos az, hogy egy olyan életmódot éljünk, hogy ezek a betegségek ne üssék fel a fejüket, vagy hogyha felütik a fejüket, ne kelljen tonnaszámra beszedni a gyógyszert, mert lehet, hogy még gyógyszer mellett se fog egy beteg szervezet, vagy egy előzőleg jelentősen megkárosított szervezet meggyógyulni. Több összetevőből és több ismeretlenből is állhat ez a képlet, akkor talán így is fogalmazhatnánk, az ismeretleneket pedig majd idővel megismerjük. Nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Nagyon szívesen. És a kedves nézőknek is köszönöm szépen, hogy ebben a tandemadásban is velünk tartottak. Tartsanak velünk hétről hétre, legközelebbi tandemadásainkban is, és iratkozzanak fel az Egyetem TV YouTube csatornájára. Viszontlátásra!